Gyönyörű. Nem vagyok, hogy el vagyok túl tiltva, ez egy őrület. A napi cukiságokra nyugodtan be lehetne küldeni. Az meg ahogy kopog. Hirtelen csendbe lettek. Puszi. Ezt nézd. Mint egy macska, mi? A gombolyaggal úgy játszik. A kicsit, nézd oda, a kicsit. Gyámbásszák a kicsit? Gyilkolják a kicsit. Nem lehet kivenni melyik. Ja, ilyen laokon csoport. Na végre valami. De automat. Nagyon rossz csont. Ismét. Finoman eszik egymást csak. Nem kell. Ugye kiharapja a pénzbe ér. És milyen nekem szerintem sokat volt. Tulajdonképpen én kinyitom az ablakot, mert olajszag van. Kaz. De most Amelyik ott beszorult.